Csesztek! Csecsemé. Újra bedvarszozunk, és újra ki fog dobni. Mert többször is, már 5 milliószor megpróbáltuk, és mindig kidobott a Bedwars. De jó hideg. Ki annyit vagy. 2. Remélem mostan nem fog. Legyünk pirosra. Imádkozzatok. Kérlek. Ohajak Elisabeth. Akkor Panuci, akkor csak te imádkozzál. Törzsnyelvül. Olegadja Fanyi. Hol a fagyim? Hol a fagyim? Olagadja Fanyi. Na, ez az egyetlen egy videó, amivel nem küzdöttünk, úgy értem Bedwars videó, hogy keresünk most egy fél óráig. Jé, sárgába menjünk. Mert bejött hozzánk egy fiú. Nehogy sárgába menjél már, gyere vissza! Fúj, utána Violettát. Violetta, nehogy hozzánk dobja a Violettát, mert én megőrülök. Aki szereti a Violettet, annak bocsánat, de mi nem. Ja, de jó. Az nem hozzánk dobta. Küllépet. Ja, ő az egyetlen kék. Te mit csinálsz? Megnyugodtam. Lépjél ki, Violetta, please. És hogyha valaki néző. Fejleszti. És hogyha valaki nézőre mondjuk. Bocsánat, mi nem szeretjük a Violettát. Nagyon nem szeretjük. Nekem a barátaimat elvette a Violetta, tudjátok, hogy? Hogy oda tolta a arcát a tévébe, aztán rögtön elkezdték szeretni a barátnőim. És már én nem voltam érdekes, bár eddig sem voltam érdekes, de még jobban érdektelen lettem. Taki-szaki. Isten, Apukámat úgy nevezik amúgy, hogy Taki. Taki-szaki. Szakállos úr is. Flyhack-en van, nézd meg! Flyhack. Veszek akármit. Mit is akartam? Mennyibe kerül? Adjál! Mi? Hova tűntél? Várj, de ne vegyél magadnak bőrszetet, én már vettem neked. Én meg nem tudtam bőrszetet venni, úgyhogy jó. Átadom. Thank you. És Kutya. tessék! Ez a te cipőd. Nem. Nekem már várjunk, sityakot nem vettem. Építkezzetek már! Én mit kezdek? Neked milyen a szetted? Már értem? Igen. Átlagos. Én nekem külön telődik. És még bent van a Violetta. Hé, a Violettának nem kék a szeme. A Violettának barna a szeme. Barna a szeme. Jaj. Nem? Az kit érdekel, csak a neve Violetta. Az is másolat, 03. Úgyhogy nem görög. Spanyol.
egy másodikos fiú mondta nekem, hogy a Violetta, egy másodikos fiú, hogy a Violetta az a másolat Violetta, mi örökélek, mert rakják a hangját is. Mit kohogsz ittán? Hopszisztam! Ja, bocsánat. Nekem nem átlagos, nekem különleg. Sör. A láncsinget. Ez fájt a torkomnak amúgy, hogy hát! De szépen megoldottad. De kövér lett. Panuti, miért hízlalod ennyire a sátrakat? Felhízlaltad szegény sátrat. Ott van a arany kókusz. Éma! Imádom a kólát. Kólát vagy? Beléd állok! És kiugrott magától. Jaj, meg fognak ölni! Meg fognak ölni! Meg fognak ölni! Meg fognak... És én ezzel skype-olok mindent. Ezért jár nekem egy dicséret. Igen, megdicsér. Hogy én ezzel az észlényen. Védd a sátrat! A felhízlalt sátrat, mert jön egy zöld! Zöld? Ott van Kap egy zöld. majd olyan zöldet, hogy megdögződő. Meg... Mondtak neked egy olyan zöldet neked? Mit beszélsz zöldeket? Hamarosan el kell búcsúznunk. Mivel? Megölöm ezt a gyereket! Öld meg! Ne íjazgassál már te! Öld meg, mert nála van a izém. Nála van a aranyam. Aranyalany. Amúgy szerintem az nálam volt, de mindegy. Meghaltam. Kitől? Ki miatt? Szerinted? Kutya! Kutya miatt haltam meg. Mi? A kutya miatt haltam meg, oké. Okay. Cica! És így kézzel megtámadtam. Jaj! Mióta ütötték ki a ágyunkat? Nem ütötték ki. De kiütötték. Mikor? Basszus kulcs, én elásom magam. Jó, ásd el. Kérlek szépen mindenki. Viszlát. Ne! Mi? Ez lesz a dumagépek második része, ami egy hónapja volt. Hát bocsánat, de nem volt itt a Pannuci. Igen, mert voltam a Balatonon. Akkor csőszök. Köszönjük, Pannuci, jó kislány legyél! Hello. Hello.